Lili. Itt vagyok. Sophie. Itt vagyok. Luca. Itt vagyok. Adri. Itt vagyok. Dóri. Itt vagyok. Szita. Itt vagyok. Pár fiú. Egy közösség. Egy árulás. Egy ellenség. Egy ígéret. Egy harc. Egy győztes. Egy változás. Egy barát. Egy szív. A grund. Te meg én. Három szó, hét betű. De mit is jelent? Csak két ember, vagy valami több? Igen, határozottan. Egy kapcsolat, ami fontos, ami meghatározó. Emberek, akik számítanak egymásra, akik melletted állnak, akik segítenek. Emlékszem, mikor először hallottam ezt a dalt. A színházban ültem csillogó szemekkel, és elgondolkoztam, mit is jelent az a szó, hogy mi. Néha nincs különösebb jelentése, csak mi. Ám van, hogy ez a szó ennél sokkal többet jelent. Egy közösséget, akik együtt vannak, és együtt is maradnak. Segítik egymást a bajban. Együtt nevetnek, és együtt sírnak. Ezt jelenti itt is. Vegye fel az a kezét, aki tudja, hogy mit jelent a grund szó. Most pedig tegye fel az a kezét, akinek a grund szó ennél többet jelent. Ide tartozom én is. Hogy mi is az én grundom? Az én biztonságot adó helyem, az én menedékem, ami mindig ott van nekem. Az én grundom, a családom és a barátaim. Azok az emberek, akik társaságában jól érzem magam. Akik ott vannak mellettem, akik támogatnak. Az én otthonom. De pontosan mit is jelent számomra ez a dal? Összetartás, csapatmunka, közösség, inspiráció, emlék. Inspirációt ad a mindennapokra. Megnyugtat, hogy tudom, bármi jöjjön is el, mindig itt lesznek számomra a szeretteim, és átsegítenek a nehézségeken. Mert ha közel a vész, nem remeg a szánk. Le fogjuk győzni. Nekünk ez a hazánk. Mert mi vagyunk a grund. Mert ugyan miért félnénk, miért élnénk, ha nem egy álomért. Mi pedig ezért élünk. Az álmokért, amiket közösen valósítunk meg. Száz meg száz emlék köt ehhez a dalhoz. Kezdjük talán a legrégebbivel. Csukjátok be a szemeteket. Képzeljetek el egy kislányt, aki egy új helyre kerül. Egyszerre izgatott és fél a változástól. Mégis, nincs már mit tenni, megtörtént. Így hát felül a vonatra, és egyszer csak arra lesz figyelmes, hogy megérkeztek. Igen, ez a gólyatábor. Este a tábortűz mellett az éneklés persze elengedhetetlen. És mit szóltok hozzá, ha azt mondom, ezt a dalt énekelték először? Ez lett az osztály dala. Ez lett a változás dala. Ez lett egy új esély dala. Nem csoda, hogy ez a kislány szereti ezt a dalt, nem? Bármikor, mikor eszébe jut ez a pár sor, a szép emlékek az osztályával, az új emberek és a változások jutnak eszébe. Nyissátok ki a szemeteket. Nos, ez a lány én vagyok. Ez volt az a dal, amit bárhol voltunk az osztállyal, elénekeltünk. Bárhol vagyunk, eléneklünk. És bárhol leszünk, el fogunk énekelni. Mert ez a mi dalunk, a mi grundunk, a mi biztonságot adó helyünk. Ez a pad, ez a fal, ez a párfarakás. Ez a dal, ahogy nő. Ez a szívdobogás. És tudjuk, ez mindig itt lesz nekünk. És még meg annyi ilyen emlékem van, amikor egy unalmas szünetben valaki elkezdi, aztán pedig már az egész osztály énekli ezt a dalt, vagy amikor a kis vonaton adtuk elő. Az osztályunk szerves részévé vált, és ezzel együtt az életem szerves részévé nőtte ki magát ez a dal. Nektek van grundotok? Mikor másztátok meg utoljára a farakásokat? És milyen gyakran érzitek azt az erőt, amit a grund ad? Pár fiú. Egy közösség. Egy árulás. Egy ellenség.
Egy ígéret. Egy harc. Egy győztes. Egy változás. Egy barát. Egy szív. A grund.